Yes, sit down first. Amen. Üljetek le. Amen. Let's read the Word of God. Olvassuk fel Isten igéjét. In the first 11 verses, the pastor will help us. 1-től 11-ig. A harmadik napon mennyegző volt a galileai Kánában, ott volt Jézus anyja. Meghívták Jézust és a tanítványait is a mennyegzőre. Amikor elfogyott a bor, Jézus anyja így szólt hozzá, nincs boruk. Mire Jézus ezt mondta, vajon én rám tartozik ez, vagy te rád, asszony? Nem jött még el az én órám. Anyja így szólt a szolgákhoz, bármit mond nektek, tegyétek meg. Volt ott 6 kővedel a zsidók tisztálkodási rendje szerint, amelyekben egyenként 2 vagy 3 métréta fért. Jézus így szólt hozzájuk, töltsétek meg a vedreket vízzel. És megtöltötték színültig. Aztán így szólt hozzájuk, most merítsetek és vigyetek a násznagynak. Ők vittek. Amikor a násznagy megizlelte a vizet, amely borrá lett, mivel nem tudta honnan van, csak a szolgák tudták, akik a vizet merítették, odahívta a vőlegényt és így szólt hozzá. Minden ember a jó bort adja fel először, és amikor megittasodtak, akkor a silánya van, te pedig ekkora tartogattad a jó bort. Ezt tette Jézus első jelként a galileai Kánába, így jelentette ki dicsőségét, és tanítványai hittek benne. Hallelujah. Hallelujah. This is one of my favorite stories of Jesus. Ez Jézusról az egyik kedvenc története. As Sister Rose there, they said you have many favorites. Rose azt mondta, hogy nagyon sok kedvenc történet. This is only one of my favorite miracles of Jesus. Ez az egyik kedvenc csodám Jézustól. From the last verse, you see the most important thing. Az utolsó versben látod a legfontosabb dolgot. What is the purpose of a miracle? Mi a célja egy csodának? From the very beginning of the first miracle, Jesus defined the purpose of miracles. Már az első csodától kezdve Jézus definiálja a csodának a célját. Read verse 11 again, Pastor Daniel. 11-es vers. Ezt tette Jézus első jelként a galileai Kánában, így jelentette ki dicsőségét, és tanítványai hittek benne. These are the purposes of miracles. Ez a csodáknak a céljai. No matter which miracle, there are at least 3 major purposes. Akár még csodáról van szó, ez a 3 fő célja van. First of all, a miracle always satisfies a need. Először is egy csoda mindig egy szükségre válasz. Because otherwise there will be no need for divine intervention if there was no human situation. Mert másképp nem lenne szükség isteni beavatkozásra, nem lenne egy ilyen emberi helyzet. So a miracle first of all for human need, solving a problem. A csoda tehát először is egy probléma megoldása, egy emberi szükségletbe való beavatkozás. Second, miracle manifests the glory of God. Másodszor pedig a dicsőség, Isten dicsőségét, a csoda Isten dicsőségét jelenti. Because only God can do miracles. Mert csak Isten tehet csodákat. To manifest His glory, verse 11 says. Hogy nyilvánvalóvá tegye az ő dicsőségét, a 11. And then there is an eternal purpose for the miracle. És aztán van egy örökkévaló célja a csodának. So that those who believe in Jesus, those who are around Jesus can put their faith in God. Hogy azok, akik Jézus körül vannak, a hitüket Istenbe helyezhessék. So that those who did not believe will believe, those who believed will believe Him more powerfully. Hogy azok, akik addig nem hittek, higgyenek, és akik pedig addig hittek, még erőteljesebben higgyenek. So verse 11 answers the 3 purposes of any miracle. Tehát a 11. vers elég tárja minden csoda 3 célját. And tonight I believe God is going to do some miracle among us. És én hiszem, hogy ma este Isten csodákat fog tenni között. Because He is a miracle working God. Mert ő egy csodatevő Isten. Signs and wonders and miracles shall follow those who believe in God. Mert jelek és csodák követik azokat, akik hisznek Istenben. But you have to know how Jesus works miracles. De tudnod kell azt, hogy Jézus hogyan tesz csodát. There is a process I call the 5 alwayses of Jesus. Van egy folyamat ugyanis, amit én úgy nevezek, hogy az 5 mindigje. What are the 5 alwayses of Jesus? Jézus 5 mindigje. First and foremost, Az első és legfontosabb, Jesus always loves and cares for the ordinary people like you and me. Jézus mindig törődik és szereti az olyan átlagos embereket, mint amilyen te vagy én vagyunk. How do you say always? Mindig. More Mindy, hallelujah! 5 Mindys of Jesus, the 5 Mindys of Jesus. Hallelujah! For Jesus, Mindy, for love all the regular people. Jézus mindig szereti az átlagos embereket. Because it says in verse 1, these people are not famous.
Mert az első versben kiderül, hogy ezek az emberek nem híres These emberek people voltak. were not important high positions. Ezek az emberek nem fontos pozícióban lévő emberek These voltak. people are not from the high priest family. Nem főpapi családokból származtak. These are just regular people like you and me. Ezek átlagos emberek voltak hozzád és hozzám That's why hasonlóan. we don't even have a name for the couple. Ezért nincs is megnevezve ez a házas pár, Or itt a for a family. történetben. Vagy a család sem. Because they are ordinary people and Jesus always has time and care and love the ordinary people. Mert ezek átlagos emberek voltak, és Jézusnak mindig van ideje, és mindig van ereje foglalkozni az átlagos emberekkel. This is the first mindy that you need to know. Ez az első mindig, amit tudnod kell. And the second mindy is this. És a második mindig pedig ez, In order for a miracle to happen, ahhoz, hogy megtörténjen egy csoda, you must always resist and refuse human pressures. mindig ellene kell állnod az emberi nyomásoknak. Because in this case, even the mother wanted to do something to pressure Jesus. Mert ebben a helyzetben még az anya is akart valamit tenni, és nyomás alá akarta helyezni Jézust. And then look at verse 3 and verse 4. You'll see the gentle motherly touch in the name of human manipulation. Mert nézd meg a harmadik, negyedik verset, és itt látod az anya gyengébb emberi manipuláció. There is no banquet without wine in the Chinese culture. There is no banquet. No banquet without A wine. kínai kultúrában nincsen semmilyen lakoma bor nélkül. I don't know about the Hungarian culture. In the Jewish culture? In the Jewish culture, the same as Chinese. Yeah. Chinese and Jews are the same. Igen, a kínai kultúrában. Yeah, the Jews, Yes. the Chinese are the Jews of the Orient. Amen. The Chinese and Jews are so similar. Azt mondja, hogy a kínaiak a távol-kelet. It's a wine culture. It's a wine culture. Nagyon hasonló kultúra. People don't come here to eat the food only. They first of all check out the label on the wine bottles. Az emberek nem enni jönnek, hanem először megnézik, hogy milyen bor van feltárolva. And how you treat people in a banquet is what kind of a wine you serve, not just some beef and lamb and dead chicken. És a mi kultúránkban az számít, hogy mennyire veszed komolyan az embereket, akiket meghívtál, hogy milyen minőségi bort szolgálsz fel. Now wine is running out. És most pedig a bor elfogyott. And there is no banquet without wine. És nem volt mennyegző bor nélkül. And especially it's a wedding banquet. The most important banquet of human life is a wedding banquet. És ez egy nem akármilyen lakoma volt, ez egy mennyegző volt, és az emberi életnek a legfontosabb lakomája. Yeah, it's not your funeral banquet, you know. Ugye ez nem a temetői lakomád, What's the difference between a funeral banquet and a marriage banquet? Mi a különbség a temetői tor és a mennyegzői lakoma között? It's all celebration. It's all celebration. Mind a kettő ünnepség. Except in the funeral banquet, there is only one less person who can celebrate life. Azt kivéve, hogy a temetői toron egy emberrel kevesebb tudja ünnepelni az That's életet. not a Jewish proverb, that's a Chinese Hongyang proverb. Ez nem zsidó közmondás, ez egy kínai hangyang közmondás. The only difference between a funeral banquet and a wedding banquet is that in the funeral banquet, there is one less person who can celebrate life. Tehát ez a különbség a temetői toron, egy emberrel kevesebb ünnepelni az életet. I don't think my humor worked very much in my Hungarian brother's art. Úgy érzem, hogy az én humorom nem működik magyar környezetben. Túl komolyak vagyunk. In America, people laugh. Amerikában az emberek nevetnek. So pretend to laugh, well, it's funny a lot. Tegyetek úgy, mintha nevetnétek akár mulatságos, akár nem. So now wine is out, no more wine. Tehát kifogyott a bor. The people were desperate. The people Az were emberek worried. kétségbe estek. And even Mary, the mother, was worried. És Mária, az anya is kétségbe volt But she esve. knew one thing, that my son can do it. Egy dolgot viszont tudott, hogy az én fiam meg She tudja went to oldani. Jesus and said, now they run out of do something. És oda ment Jézushoz, és azt mondta nekik, hogy Yeah, talking elfogyott, about tegyél valamit. some human pressures. Emberi nyomás alá But helyezte what did Jézus. Jesus say? Woman, my hour has not come. What does this have to do with me? Jézus ezt mondta erre, Verse 4, verse 4. vajon én rám tartozik ez, vagy te rád az, hogy nem jött még el az én órám. Wow, what does this mean? Mindy. Mit jelent ez? So the second mindy is very clear mindy. Ez a második mindig, ez egy nagyon világos mindig. That Jesus always refuses human pressure, especially pressure from Naomi or Rose or Esther. Hallelujah. De az, hogy Jézus mindig ellenáll az emberi nyomásnak, különösen az,
hogyha ez a nyomás Noémitől, Róztól, vagy egy másik asszonytól It érkezik. does not matter whether it's wife or mother. It doesn't matter whether wife or mother. Mindegy az, hogy feleség vagy anya. It doesn't matter whether it's sons or daughter. Mindegy az, hogy fiú vagy Or lány, even grandparents. vagy akár nagyszülő. You must focus on the will of God and not be bowed down to the pressures of man. Neked Isten akaratára kell fókuszálnod, nem pedig engedned az emberi nyomásoknak. Otherwise, miracle will not happen. Másképp nem fognak csodák történni. That's why Jesus in Matthew 16 rebuked the Peter for Satan, devil, get behind me, because you don't care about the will of God, you only care about the will of man. Ezért történt az meg, hogy Jézus Pétert megdorgálta, és azt mondja, hogy távozz tőlem, sátán, mert te nem ismered Isten akaratát, nem Isten akaratának akarsz engedni. Because if you care only about the things of man, then you become satanic and not godly. Mert hogyha te csak az emberi szükségekkel törődsz, akkor sátáni leszel, nem pedig isteni. So Jesus always refuses any forms of human pressure or manipulation. Jézus mindig ellenáll és elutasítja az emberi nyomás vagy manipuláció bármilyen So formáját. if you want to see miracle happen, you must resist human pressure and manipulation. Úgyhogy ha szeretnél csodákat történni, látni, akkor ellene kell állnod az emberi nyomásoknak és manipulációknak. Only listening to Jesus and obeying the voice of God. Egyedül Jézusra figyelj, és egyedül Isten hangjának engedelmeskedj. And the third mindy is this. És a harmadik mindig a következő. Jesus always involved other people in his ministries. Jézus mindig bevon más embereket a szolgálataiba. This is not a one-man show. This is a human cooperation to have divine operation. Ez nem egy ember show műsora, hanem mindig isteni beavatkozás, amelybe ő bevonja a többieket. And he gives special instructions for different people to do different things in verses 7 and 8. És a 7-es, 8-as versben látjuk, hogy Jézus több embert megkér, hogy tegyenek dolgokat. Because if you want to have divine operation, you must be willing to have human cooperation. Mert azt akarod, hogy isteni beavatkozás legyen, akkor ehhez szükséges az emberi együttműködés. For without God, man cannot, but without man, God will not. Whoa, that's deep theology. Isten nélkül az ember nem tudja, ember nélkül viszont Isten nem fogja. So remember, this is a deep theology that without God, man cannot, without man, God will not. Ez egy mély teológiai kijelentés. Isten nélkül az ember nem tudja, ember nélkül Isten nem fog. Because divine operation demands human cooperation. Mert az isteni beavatkozáshoz szükséges az emberi együttműködés. My people who are called by my name. Az én népem, akit az én nevemben van If you elhívva, will humble yourself ha megalázza magát, and pray és and imádkozik, seek my face és keresi az én and arcomat, turn from your wicked ways. és elfordul az ő gonosz útjaitól, If. ha, Then I will hear your voice from heaven. akkor én meghallom az ő szavukat a mennyből. Then I will forgive your sins. És én megbocsátom az ő Then hibáikat. I will heal your land, Hungary. És akkor meggyógyítom a ti országotokat, It's Magyarország. always when we do our part, then God will do his part. Ha mi megtesszük a mi részünket, Isten meg fogja tenni az ő részét. And let me say it more clearly. Hogy mondjam ezt még That if you világosabban. don't do your part, don't expect God to do his part. Ha nem teszed meg a te részedet, ne is várd el Istentől, hogy megtegye az ő részét. And this is not a magical formula, but this is the miraculous principle. Ez nem egy mágikus formula, hanem ez egy a csodának az egyik elve. So get involved in the work of God. Do the work of God with faith and obedience. És vegyél részt Isten munkájába, és végezd Isten munkáját hittel és engedelmességgel. Because God always involves other people in his work. Mert Isten mindig bevon másokat az ő munkájába. And we must be willing to be used of God and eager to get involved with God. És azért, mert késznek kell lennünk arra, hogy Isten használjon bennünket, és buzgón kell várnunk azt, hogy Isten tényleg használjon minket. And the fourth mindy is this. És a negyedik mindig a következő. Is verse 5. This is the most powerful verse. Az 5. vers, ez a legerőteljesebb vers. Mary was not offended. Mária nem sértődött Mary meg. didn't become angry with the son. Mária nem lett mérges a fiára. Mary did not complain. Mária nem kezdett el panaszkodni. Mary did not even waste time to pray, seek the will of God.
Mária még csak nem is pazarolt időt arra, hogy elkezdjen majd Istenhez imádkozni. All Mary did was not to pray, but to obey. Hallelujah. Mert most annak volt itt az ideje nem az imának, hanem az engedelmességnek. Because where there is a clear command from Christ, you don't need to pray. All you need is to obey. Mert ha van egy világos parancsolata Istennek, akkor ne imádkozzál a felől, hanem egyszerűen engedelmeskedj Because annak. the fourth principle is this. Mert a negyedik elv a következő. Jesus always blesses obedience. Jézus mindig megáldja az And engedelmességet. Mary, Mother Mary, understand this principle. És Mária az anya megértette ezt az elvet. That's why obedience is better than all our sacrifices. Ezért fontosabb az engedelmesség bármilyen áldozatnál. And that's why in Acts 5:29, ezért az Abcsel 5:28-ban it's known as the Peter principle. The Peter principle. látjuk a Péter elvet. That in everything we must obey God before men. Mindenben engedelmeskednünk kell Istennek az emberek előtt. Even if they persecute me, I will obey God and not the law of man, but the word of God. Még ha üldöznek is engem, akkor is én Istennek leszek engedelmes, nem pedig az emberi törvényeknek. And this is what happens in many Islamic and communist countries. És ez meg is történik nagyon sok muszlim és nagyon sok kommunista országban. That the brother and sister for obedience willing to disobey the law of man to obey the word of God. Ahol a testvérek engedelmességükből fakadóan Istennek engedelmeskednek inkább, és nem engedelmeskednek az emberi törvényeknek. Especially when there is a clear conflict between the law of man and the word of God. Különösen amikor nagyon világos ellentét van Isten parancsolata és az emberi parancsolatok között. So we must make up our mind and follow Jesus and pay the price. El kell határoznod végre magadba, hogy Jézust követed, és kifizeted ennek az árát. Because Jesus always blesses obedience. Mert Jézus mindig megáldja az And look engedelmességet. what Mary says in verse 5. És nézd meg, mit mondott Mária az 5. versben. She did not question it. Nem kérdőjelezte She meg, did not pray about it. nem imádkozott e felől, And she didn't even think about what Jesus said. és nem is gondolkodott el azon, amit Jézus mondott. She just obeyed it. Egyszerűen And engedelmeskedett. she said, whatever Jesus said, yo, let's just do it. Azt mondta nekik, hogy bármit mond nektek, tegyétek meg. Because we are what we do, we are not what we say. Mert mi azok vagyunk, amit teszünk, nem pedig azok, amit mondunk. And your declaration of faith must come with some demonstration of facts. A te hitvallásod a te tetteidnek a bemutatásával kell, hogy összhangban legyen. Let's just do it. Tegyük meg, tedd meg! Hallelujah. This is the most powerful declaration from Mother Mary. Ez a legerőteljesebb kijelentése And Máriának. obedience will give you confidence. És az engedelmesség magabiztossá tesz And téged. obedience will bring you abundance. És az engedelmesség bőséget hoz el. Don't ask for divine abundance without human obedience. Ne várj Istentől bővölködés, bőséget, anélkül, hogy emberileg ne engedelmeskednél neki. And obedience will give you kingdom significance. És az engedelmesség királyságbeli fontosságot hoz el a te életedre. And this is the blessings of obedience. Ez az engedelmességnek az áldása. And of more human obedience, more divine guidance. És minél inkább engedelmeskedsz az Úrnak, annál inkább vezet And téged. more human obedience, more kingdom significance. És minél inkább engedelmeskedsz, annál fontosabb lesz a királyságban ez. So in all things, Jesus always honors obedience. Minden dologban Jézus mindig tiszteli az And Peter engedelmességet. obeyed Jesus, És Péter engedelmeskedett but he Jézusnak, did not know what Jesus was talking about. But he did not know what Jesus said. akkor is, amikor nem értett, hogy Jézus mit mond. But he did not question. De nem kérdőjelezte He meg, did not pray. nem imádkozott, He did not doubt. nem He kétségeskedett. simply obeyed. Egyszerűen In engedelmeskedett. Luke chapter 5, Az Lukács 5. Jesus részében. said, go into the deep and launch out into deep to get a catch. Azt mondja, evezz a mélyre és vesd ki a hálódat. And because Peter obeyed, great abundance came to his boats, almost sank 2 boats. És mivel Péter engedelmeskedett, nagy bőség támadt, a halak bőséges fogása lett az eredménye, olyannyira, hogy majdnem elsüllyedt 2 hajó. And in the same way, Mary did not doubt the voice of the angel, simply obeyed and became abundant. És Mária nem kétségeskedett az angyal szavának, hanem egyszerűen engedelmeskedett és áldássá lett. And just like the boat of Peter was full, then the womb of Mary was also full. Ugyanúgy, ahogy a Péter hajója megtelt, ugyanúgy megtelt Mária méhe is. So Jesus always cared for the regular people.
Jézus tehát mindig törődik az átlagos emberek. Jesus always involves other people. Jézus mindig bevon másokat. Jesus always refuses human pressure. Jézus mindig ellenáll az emberi And Jesus nyomásnak. always honors and blesses obedience. És Jézus mindig tisztel és megáldja az And the last and engedelmességet. the most important thing is that Jesus always saved the best for the last. És az utolsó, legfontosabb mindig ebben az az, hogy Jézus mindig a végére tartja a legjobbat. The devil will use something cheap and sweet at the beginning to get you, make you high, but later you become bitter and low all the time until your destruction time. Az ördög fordítva dolgozik, az ördög az elején hoz neked valami mézes dolgot, és a végére tartogatja a legrosszabb. But with Jesus the cross was hard and heavy at the beginning. De Jézusnál a kereszt az nagyon kemény és nehéz volt. But the more you follow Jesus, de minél inkább követed the more Jézust, you obey Jesus, minél inkább engedelmeskedsz the more you Jézusnak, feel joy unspeakable and full of glory. annál Hallelujah. nagyobb lesz az örömöd benned, és telve leszel dicsőséggel. And Halleluja! the lighter and the sweeter your cross gets. És egyre könnyebb és egyre édesebb lesz a kereszt, amit vinned kell. And the more abundant and victorious your life becomes. És egyre bővölködőbb lesz az életed. Get ready, I want to do Kung Fu style. Hallelujah. And so with the devil it gets worse every day. Az ördöggel viszont egyre rosszabb lesz napról napra. And with Jesus gets better and stronger every day. Jézussal viszont egyre jobb és egyre erőteljesebb lesz napról napra. Because Jesus always save the best for the last. Mert Jézus mindig a végére tartogatja a legjobbat. How did we know this? Honnan tudjuk ezt? From the wine master, from the ceremonial master of the ceremony. A bormestertől, a lakoma mesterétől. In verse 10, 10. vers. said everyone at the beginning set out the good wine, and then when the guests were well drunk, then get inferior. But then what's going on? You keep the best for the last until now. Minden ember a jó, mert így szólt hozzá, minden ember a jó bort adja fel először, és amikor megittasodtak, akkor a slányabbat, te pedig ekkora tartogattad a jó bort. Now you see the difference between the world and the word, between Christ and the devil. Most látod a különbséget a világ és az ige között, a sátán és Jézus között. The devil will give you a sweet candy. Az ördög édes cukorkát ad And neked. heavy chocolate that tastes good at the beginning. Édes csokit ad, aminek nagyon jó az íze But kezdetben. after 5 minutes, begin to get a bitter. De 5 perc sem telik el, és már egyre keserűbb az íze. And before you can spit it out, it's blown from the inside out because it's a sugar-coated time bomb inside. És még ki se tudod kötni, mert egy időbombát rejt magába, és felrobban benned. But with Jesus, De Jézussal at the beginning it's hard, but with obedience it gets easier and stronger and sweeter every single day. kezdetben nehéz, de az engedelmességgel egyre könnyebb lesz, és egyre édesebb lesz minden a te And the számodra. world will at the beginning give you something better to attract you. És a világ először felkínál neked valami érdekes, jó dolognak tűnő valamit, hogy megragadja a And then figyelmedet, try to trap you és aztán megpróbál csapdába and ejteni, steal from you. kilopni tőled, megölni téged, elpusztítani téged, tönkretenni But téged. I have come that you might have life and have it more abundantly, Jesus says. De én azért jöttem el, hogy életetek legyen, és bővölködjetek. Ezt mondja Jézus. Dicsérd az Urat. Halleluja. Mert én azért jöttem, hogy bőséges életet adjak nektek. És még bővölködőbb legyen az életed, és még győzedelmesebb legyél. Mert a világ valami jót akar neked adni, de egyre rosszabb lesz. But Jesus always saves the best for the last. Jézus pedig mindig a legjobbat tartogatja a végére. And you think this life we're living is good? Ha úgy gondolod, hogy ez az élet jó ezen a And földön, it's sweet in Jesus? és Jézusban ez már neked édes, Praise the Lord. dicsőség az And it's Úrnak, abundant and it's victorious. és bővölködő életet élsz, és győztes vagy, And like a family, wonderful. és mint egy család, But I want to tell you csodálatos something minden. greater, something better. De hagyd mondjam el neked, hogy valami ennél is jobb, és ennél is nagyobb. The best is yet to come. A Hallelujah. legjobb még hátra van. Never Halleluja. been to the glorious life, the eternal glory life. Hallelujah. Az ő dicsősége még várok magának. Because Jesus always indeed saved the best for the last. Mert Jézus mindig a végére tartogatja a So legjobbat. no matter what you're going through, don't be afraid. Akármin is mész keresztül, ne félj. Know that the better is to come. The better
ahogy te végig bízol And benne. never ever give up. És soha ne add fel. Endure to the very end. Tarts ki mindvégig. Because Jesus said, I have plans for you. Mert Jézus azt mondja, hogy vannak terveim felőled. Plan to bless you and to prosper you. Tervek, hogy megáldjalak és bőséget adjak neked. And a plan to give you a bright hope and to give you a bright future. És hogy reménységet adjak neked és gyönyörű jövőt. Because he always saved the best for the last for his people. Mert ő mindig a legjobbat a végére tartogatja az ő népe So számára. be patient. Úgyhogy legyél türelemmel. And be faithful. És legyél hűséges. And persevere. És tarts ki. Then he will give you fruit and more fruitful, sweet fruit and multiply. És akkor ad neked gyümölcsöt, még több gyümölcsöt, és megsokszorozza az életed And this is gyümölcsét. the message that the Lord wanted me to give it to you. Ez az az üzenet, amit az Úr azt akart, hogy osszak And this veled. has been what I experienced in 33 years following Jesus. És én magam is ezt tapasztaltam meg abban az időben, hogy 33 éve követem Jézust. With communism, I was hopeless and miserable. Kommunistaként én reménytelen voltam és kétségbe esett. I was high in communist position as a youth leader. Én magas kommunista pozícióban voltam ifjúsági But vezetőként, inside I was empty and hungry. de belül mégis teljesen üres voltam és éheztem belül. I was living in depression, headed for destruction. Depresszióba éltem és haladtam a pusztulás And felé. I tried to kill myself, and I had a plan for some homicides before my eventual suicide. És öngyilkos akartam lenni, sőt azt terveztem, hogy embereket gyilkolok meg, és utána leszek öngyilkos. But one day, miraculously, De egy nap csodálatos módon, by the grace of God, Isten kegyelme által, by the miracle of God, Isten csodája the által, word of God came to my life, hallelujah, az Isten igéje eljött az életembe, and halleluja. turned darkness into light, És a sötétséget világosságra and turned my fordította. sorrow into joy, És az én szomorúságomat örömre and formálta. turned my misery with hope and future plans. És az én kétségbeesett gondolataimat reménységet és csodálatos jövőt hozott At be. the beginning of my Christian life was heavy, És a keresztény életem eleje nehéz volt. and many doubts, many questions, Nagyon sok kétségem volt, nagyon sok kérdésem volt, and occasional setbacks. és néha egy kicsit vissza is csúsztam, But I never ever give up. de soha nem adtam Don't fel. ever give up. Hallelujah. Soha ne add fel. Endure, endure, endure. Tarts ki, tarts ki, Persevere, persevere, persevere. tarts ki, tarts ki. Because you will do to the end shall be victoriously saved. Mert aki mindvégig kitart, az győztes lesz. And life become better and stronger. És az élet egyre jobb lesz, és egyre erőteljesebb. It was hard because of family abuse. Family abuse. Nehéz volt, családi visszaélések voltak, And marriage struggles. házaspári And problémáink after voltak. 8 days of marriage, didn't see each other for almost 3 years. 8 nap házasság után 3 évig, majdnem 3 évig. But I put my faith in God. De Hallelujah. a hitemet mégis Istenbe helyeztem. Look unto Jesus. Hallelujah. Look unto Jesus. Nézz Jézusra, halleluja! And trust Him. És bízzál benne! And hold on to the promise of God. És jelensd ki Isten ígéreteit! And He said to me, És azt mondta nekem, I will never leave you or forsake you. soha el nem hagylak téged, soha nem hagylak magadra. I will never abandon you. Soha nem hagylak el. I will never forget you. I will never fail you. Soha nem felejtelek el téged, és soha nem hagylak cserben. And I'll be with you always, És mindig veled leszek. even unto the ends of the earth. A világ végezetéig. And I praise God by tomorrow, Dicsőség az Úrnak holnap, this year, 2017, 2017 ebben az I évben. have traveled and ministered to 20 new countries. Praise God. 20 new countries. I have traveled. By tomorrow, Sophia will be 20 countries. This Travel, year. travel, travel. Okay, travel. 20 more countries. Yeah, 20 more Ebben countries. az évben holnap Szófiába megyek, több mint 20 országba járhattam az evangéliumban. It's all because of the grace of God Mindez Isten kegyelme and the promise of God és Isten ígéretét, and the power of the Word of God. és Isten igéjében rejlő erőnek. And if we do our part, He will do His part. És ha mi megtesszük a mi részünket, ő meg fogja tenni And az I ő give részét. glory and honor to Jesus Christ our Lord. And I give glory and honor to És én Jesus Christ a our Lord. dicsőséget és a tisztességet Jézus Krisztusnak, ami Urunknak adom. Because He alone is worthy. Mert egyedül ő méltó. And He will help you if you cry to Him. És ő segít neked, hogyha ő hozzá kiáll. And you will find Him when you seek Him with all your heart. És meg is találod őt, hogyha keresed őt teljes szívedből. Because He always cares. Mert ő mindig törődik vele. Nobody listen to you, but Jesus always listen to you. Lehet, hogy senki nem hallgat
meg téged, de Jézus mindig meghallgat. Nobody have time to listen to you, but Jesus always mindig have time to listen for you. Hallelujah. Senkinek nincs ideje arra, hogy meghallgasson téged, de Jézusnak mindig van And Jesus ideje. always have room for you in his house. Hallelujah. És Jézusnak mindig van helye számodra az ő házában. So I Dicsőség invite az you to Úrnak. come to Jesus. Úgyhogy gyere Jézushoz. I invite you to come to church. Hívlak téged, hogy gyere Jézushoz, hogy járj a But I gyülekezetbe. invite you more importantly to come to Jesus through the church. Hogy a gyülekezeten keresztül gyere Jézushoz. And he tell me to tell you tonight, És azt mondta nekem, hogy mondjam el neked ma este, I will touch you. hogy meg foglak téged érinteni. I will bless you. És meg foglak téged I áldani. will heal you. És meg foglak téged I gyógyítani. will flood your soul with my joy. És betöltöm a te lelkedet az én And I örömömmel. will fill you with my spirit. És betöltelek téged az én So szellememmel. that you have wisdom and power and victory. Hogy legyen bölcsességed, erőd és győzelmed. So come unto me, Matthew 11:28. Máté 11:28, gyertek én hozzám. Jesus said, come unto me, all you labor and are heavy laden, and I will always give you rest. Jézus ezt mondta, jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok és megterheltettetek, és én megnyugvást adok And nektek. as we do our part, És miközben megtesszük a mi részünket, you don't have to worry one thing that Jesus will finish his part. nem is kell aggódnod, mert Jézus biztos, hogy megteszi az ő And részét. delight yourself in the Lord, and he will give you the desire of your heart. Gyönyörködjél az Úrban, és ő megadja néked a te szíved kéréseit. In the name of Jesus. A Jézus nevében. Any special prayer request? Any special prayer needs? Ha van imakérés, As Brother Samuel come and play some music, miközben Sámuel jön és játszani fog I valamit, want you to come. kérlek akkor, hogy gyere. And I want to invite Sister Rose, Brother Dan, and Sister Esther come together as a prayer team. Kérem Dent és Rózot, hogy jöjjenek ide és ima csoportként And we'll segítsenek. anoint you with oil. Meg foglak kenni And olajjal God téged. will always renew you. És Isten meg fog újítani téged ma God will este. always strengthen you. Isten megerősít téged. And God will always refresh you. És Isten felfrissít And téged. God will always recharge you. És Isten újra tölt téged. Like a new battery, recharge you. Mint egy új elemet kapsz ma And este.